Sziasztok, Matilda vagyok, és a mai videó az egy ilyen kicsit beszélgetősebb, szoszó beszélgetősebb videó lesz. Inkább ilyen helyzetjelentésszerűségre gondoltam, úgyhogy szerintem nem lesz rövid, nem mindegy, meglátom, hogy mennyi beszélőke van most bennem. Szóval az a helyzet, hogy kicsit ilyen, és mondjam azt, hogy kicsit ilyen megrekedve érzem magam. Nem tudom, ugye az a helyzet, hogy mostanában annyira nem érzem úgy, hogy tudnék olvasni, tehát ez talán a számokon nem látszódik annyira, de ugye csomószor nagyon rövid könyvekkel kibővítem a havi olvasmányaimat, hogy legyen valamiről beszélni egy csomószor, meg a legtöbb egyébként kb. Szerintem amúgy is hangos könyvként csúszik be, mert a hangos könyvek az egyetlen dolgok, amik most csúsznak, úgyhogy emiatt is egyrészt kicsit úgy érzem, hogy ilyen küszködés van most az én részemről így a YouTube fronton, vagy inkább ez ugye az olvasás fronton, de a másik részről a YouTube fronton meg kicsit azt érzem, hogy nagyon nincs, nem is kicsit érzem, nagyon azt érzem, hogy nincsenek nagyon ötleteim, és minden héten kitalálni, hogy mi legyen éppen az aktuális videó is, ami előre föl legyen véve, nagyjából időre meg legyen vágva, az is ilyen problémákat okoz mostanában. Úgyhogy arra gondoltam, hogy ma egy kicsit erről fogok bővebben beszélni, meg hogy akkor mondjuk, hogyan fog kinézni az év hátra lévő része, akkora nagy koncepció nincsen e mögött a videó mögött most, ezt nagyon gyorsan találtam ki, de nem is fog addigra ki, tehát ez most ma péntek van, szombaton kéne kimenni a videónak, de nincs szombatra videóm, ez lenne a szombati videó, de ez nem lesz megvágva szombatra, hanem majd csak szerdára, de mindegy. Lényegtelen, igazából egyszer majd kimegy. Igen, szóval kicsit ez a nem is tudom, honnan kéne ezt indítani pontosan. Lehet azért is, hogy mivel annyira nem olvasok most úgymond sokat, ahhoz képest, mint mondjuk tavaly nagyon sokat, tavaly hihetetlen mennyiséget olvastam, amit nem is kívánok újra csinálni, de emiatt lehet, hogy kicsit azt érzem, hogy kicsit kevesebb könyv van, esetleg kevesebb a skála szélessége, amit most így egy hónapban olvasok, így nehezebben találok ki mondjuk ilyen tematikus videókat, mert belegondolok, egy csomó olyan jut eszembe, amihez vagy nem olvastam eleget, vagy már minden könyvet előttem mondjuk ilyen ajánlóba, mert most pont gondolkoztam, hogy valami Halloween-i, de nem olvasok nagyon horror könyveket, vagy ijesztőeket, csak a várólistámon van egy-kettő, ami beleillene, amit nem fogok elolvasni 31-ig, mert az már csak egy hét, és jelenleg 3 könyvet olvasok egyszerre, és abból csak azzal haladok rendesen, amelyik hangos könyv. Na mindegy, igen. Ugye most Emmával csináljuk ezt a podcastet, amihez egyébként tökre van motivációm, de az olyan szempontból tök jó, hogy az gyakorlatilag egy ilyen mindennapos beszélgetés köztem meg Emma között, csak éppen egy témakör építjük föl, és azt most egy kicsit más, azt jobban élvezem, azt most csináljuk igazából, ugye azt most kezdtük. Erről egyébként majd elvileg én szeretném legalábbis, hogy legyen egy normális bejelentő videó, de ezt még nem vettük föl, úgyhogy még ez sincs kitételre készen a csatornára, úgyhogy majd egyszer lehet lesz, aztán lehet soha nem lesz, mert már addigra annyi rész ki fog menni a podcastünkből, hogy felesleges róla külön beszélni, csak ezt nyilván Emmával szeretném együtt, mert az közös projekt. Viszont ugye visszatérve oda, hogy nincs videó ötletem, tehát most is így ültem, hogy holnapra kéne videó, mert úgy nem kéne. Nyilván senki nem kötelez engem arra, hogy tegyek ki videót, ezt csak én anno egyszer kitaláltam, hogy heti 2 videó, ugye szerdán és szombaton, és ugye szerdán mindig 4-kor, szombaton mindig 10-kor teszem ki, és ez saját magamnak egyébként így a saját életemet nehezítem meg azzal, hogy én szeretek ragaszkodni ahhoz, amit kitalálok. Tehát, hogyha kitalálom, hogy lesz heti 2 videó ezekben az időpontokban, akkor engem nagyon tud zavarni, hogyha nincs. És ezt tudom, hogy nálam ez nekem ilyen fixációm, hogy kell, hogy legyen, mert különben úristen egyébként nem fog megfordulni a föld mozgása, vagy valami fölrobbanni, ilyesmi, megteszi azt magától is, és nem emiatt, mindegy. Ne menjünk el ilyen irányba. Szóval igen, tehát ez csak nekem ilyen fixációm, hogy kell lennie, amit most szerintem az év maradék részére megpróbálok elengedni. Mert mondjuk januárban úgyis ugye akkor mindig ilyen videó topzódás van, mert akkor ugye a 2022-es összegzéseket lehet kipakolni, ami tök jó, mert azokon így igazából nem kell gondolkodni, hanem azok így vannak fixen, a videótípusok, csak a könyveket kell beleilleszteni. De hogy így év vége felé, azt szerintem amúgy is mindig kicsit meg szokott zuhanni ez a dolog, nálam legalábbis. Szóval
én valószínűleg tartom, hogy most már így az év hátralevő részében ilyen hektikusan lesznek videók, amit én nem szeretem, hogyha valami ilyen rendszertelenül van, de most az lesz, mert nem is azért, mert nincs időm fölvenni, meg nem is azért, mert nem is ilyen időhiány miatt, mert egyébként szerintem van, csak én lustálkodom el a dolgot, meg nem érzem magam motiváltnak arra, hogy amikor föl is van véve videó, megvágjam, tehát most is egy csomószor volt, hogy föl volt véve az a videó, csak Matilda lusta volt megvágni ezt a videót. Úgyhogy ami fix, az a havi összegzés, az minden hónapban lesz, mert azért olvasok minden hónapban valamennyit, szóval azok tuti lesznek, hogy azokon kívül mi lesz, majd kiderül, barangolások lehet, nem biztos. Most például gondolkodtam, hogy ugye izraeli barangolás, mert ugye Lee Bardugóról megtudtam, hogy izraeli szerző, de annyira nem érzem validnak, hogy pont Lee Bardugóval csináljak ázsiai barangolás, mert azért mégiscsak aktívan Amerikában lakik, és angolul ír, és akkor már nem róla kéne csinálni barangolás részt. Bár úgyis a barangolások azok ilyen nem a legnépszerűbb videóim, mondjuk ezt, de ettől függetlenül én szeretem őket csinálni, mert kicsit fókuszba helyezi a nem angol száz szerzőket. Jó, libardogoppal, de pont félig az, de igen. Másrészt az a nagy problémám, hogy én az utóbbi időben nagyon utálok videót vágni. És nem tudom miért, nem azért, mert jó, nyilván sok idő megvágni egy videót, meg főleg, hogyha én is ilyen csapongósabban veszem fel azt a videót, akkor sok mindent kell belőle cenzúrázni, meg kiszedni, meg ilyenek, hogy itt hülyén beszéltem, hülyén fogalmaztam, mit tudom én újra, nem tudom. De alapvetően nem szeretek videót vágni, ami YouTube mellett egy kicsit ilyen problémás dolog, csak annyira unom már megvágni őket, komolyan mondom, de tényleg. És egy csomószor így belegondolok, hogy van videóm, ki kéne rakni, mert nincsen beidőzítve, de hogy így nem tudom rávenni magam, hogy megvágjam. Pedig nem is lenne hosszú, de hosszú videókat még nehezebben, tehát amikor ilyen 20 perces nyersanyagom van, akkor az halálra vennem magam, hogy megvágjam. Ami YouTube-ozás mellett egy elég kemény probléma, hogy legyen, mert hát igen, ahhoz videót kéne vágni. Pedig amúgy tényleg én nem is teszek semmilyen special effektet vagy ilyeneket rá, csak puk-puk-puk. De az is túl sok energiát emészt fel, amit így nincs kedvem. Mindegy. Most szóval most tényleg így nincs videó ötletem, ez volt az egyetlen ötletem, hogy megpróbálom ezt fölvenni és így valami helyzetjelentést adni, amúgy közben melegem is lett, pedig eddig fáztam. Ezt a videót se lesz kedvem megvágni, mert ez is hosszú lesz. Megcsináltam magamnak, mi? Ja, úgyhogy gyakorlatilag a helyzetjelentés lényege akkor az lenne, hogy valószínűleg kevesebb videó lesz, nem lesz tartva annyira így a schedule. Vagy szerdán, vagy szombaton lesznek videók, hogyha lesznek, de hogy nem lesz szerintem heti kettő, ha csak éppen nem lódulnak be az ötletek egyébként, szóval így most ez várható nagyjából. Kicsit megpróbálom magamról levenni a saját magammal szemben támasztott elvárást, hogy legyen mindig videó, és akkor hát ha ettől jobban kedvem lesz videót gyártani, azt ki tudja, nem tudom. Lehet tényleg csak kicsi pihenésre van szükségem ilyen olvasás meg videózás fronton, vagy ilyen miért angol jut eszembe minden? Úgy kicsit meghúzom a gyeplőt. Nyilván lovas referenc kellett ide. Szóval kicsit így meghúzom a gyeplőt, meg behúzom a féket, meg nem tudom, valami ilyesmi analógia mentén, hogy majd lesz, ha lesz ötletem. Most nincs. És ilyen kétségbeesett random ötletekhez meg nincs kedvem kitalálni, mert úgy érzem, akkor az a mentő. Megint oda jutok, hogy tök felesleges szenvedni a videóval, mert érződni fog rajta, hogy csak szenvedek vele. Na mindegy, úgyhogy most ezt kipróbálom, hogy fog működni. Kicsit így elengedem a dolgot a nagy világba. Ja, nem az, hogy leállok az olvasással, vagy ilyenek, csak így a videózásra nem akarok rágörcsölni, mert nem tudom. Elvesztettem a gondolatfonalaimat. Indokolatlanul fáradt vagyok, pedig amúgy nem csináltam semmi olyat. Miért most takarítanak, mikor mondtam nekik, hogy videózni fog? Mindegy, ennyi. Szerintem. Podcast az lesz.
megtaláltok minket Emmával, Polckeszt néven, podcast felületeken, meg ide is fel fognak kerülni a részek így kis készletetéssel. Igazából csak azért, mert hogy legyen fel YouTube-on is, de nem akartunk neki most külön csatornát létrehozni, megmondtam, hogy igazából nálam elfér. Aztán arra lehet lesz külön bejelentő, meg így lehet lesz egy-két videó, de most tényleg ilyen tökre ötlettelen vagyok. Még az olvasó vlogokat tartom legvalószínűbbnek, hogy lesznek, ha lesznek, ha kedvem lesz csinálni. Nem tudom. Aztán lehet, hogy így egy-két hét vagy hónap pihi után feltörök hamvaimból és újra éledek, nem tudom, tényleg. Mert eddig még egyszer nem csináltam azt, ahányszor ilyen kiégés határán voltam, még egyszer nem csináltam azt, hogy tényleg beszüntettem volna a videógyártást, mert fizikailag képtelen vagyok erre ezen a ponton szerintem. Ami szintén lehet, hogy probléma, tehát lehet tényleg csak egy ilyen nagyobb pihenésre lenne szükségem, hogy feltöltődjek energiával meg ötletekkel, de erre képtelen vagyok, úgyhogy legalább a havi összegzéseket meg fogom tartani. Azt max, ha más nem lesz a csatornán, akkor más nem lesz. De egyébként lesz, mert van olyan könyvem, amit így annak fejébe kéne olvasnom, hogy legyen róla videó. Mindegy, ez ilyen mellékes dolog. Na igen. Nagyjából ez lett volna ez a videó. Kaotikus volt, nem tudom milyen volt, minőségre tudom milyen volt. Engedjük el. Most úgy vagyok, hogy engedjük el. A helyzetjelentés része volt a lényeg, majd úgyis be lesz timestampezve, és akkor mindenki megtalálja a lényeget, a többiet azt meg el, nem, ezt nyugodtan ignoráljátok, az csak ilyen kis side note volt. Szóval nem hagyom abba, meg nem lesz semmilyen, nem tervezem abba hagyni, meg ilyesmit, meg szeretem egyébként csinálni, vágni nem szeretek, de az egy külön dolog, mindegy, az egy belejárója ennek. Csak annyi, hogy mostanában most így év végéig lehet, hogy kicsit megapad. Mindegy, megcsappannak a videó számok, aztán meglátjuk, hogy milyen hatással lesz ez rám. Úgyhogy ennyit szerettem volna elmondani ebben a mai videóban. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, vagy ha tetszett, nyomjatok egy like gombot, és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok, viszlát a következő alkalommal.